Sziasztok, hát akkor folytatnám is. Ez a Torchlight nevű játék. Múltkor addig jutottam el, hogy ennek az öreg fószernek letudtuk a küldetését. Úgyhogy akkor most tovább kéne menni. De előtte még megmutatom ezt a közös ládát. A többi karaktereddel és nálam most már van egy-két cucc. Lehet cserélgetni a cuccokat. Szerintem ez elég hasznos dolog. Annyi van még, hogy az állatodat be tudod itt fölül állítani, hogy van egy békés, amikor nem támad, van ez a védekező mód, mikor itt van melletted, és van ez a harcoló mód, mikor teljesen eltávolodik, úgymond a gazdájától. Na hát akkor szerintem menjünk is tovább. Na akkor itt vagyunk, és akkor mehetünk is lefelé, mert hát itt már végeztünk, ugye? Hoppá, akkor már le is értünk, egy pillanat csak. Jó, le is értünk, mehetünk tovább. Pok, mínusz. Hasonló a pálya felépítéssel is. Elég ezt gondolom. Jó legyen. Az alattom meg valahol kolbászol. Puff. Na. Kettő. Puff. Cheat. Chat. Boom. Hopp, egy asztal. Ez viszont ide jön. Ez is hasonló támadás. Csak ez 10-zel van. Ez 8 mana, ez meg 10. Na hát itt van egy másik érdekes dolog. Pocsúban 2 is, de engem most csak az egyik érdekel különösebben. Ez a sárga nevű szörnyike. Ha például egy ilyet megölök, akkor nőtt a fémem is. Hoppá. Itt hamarosan az is lépni fog. Hoppá, egy sárga cucc, ezt mindjárt meg is nézzük. Mire rakjunk, az a kérdés. Szerintem fejlesztjük tovább ezt a... Jó. Miután megnéztem, hogy mi ez, hát elég sok mindent ad, csak még csak 12 is ennek. Jó, oké, akkor egyenlőre most a deck. Jó, oké. És akkor kövi szinten is ezt fogom fejleszteni. Akkor mi van még? Van egy varázspálca. Jó, ezt lecseréljük. Van még egy páncélzat, meg van még egy. Jó, ezt is lecseréljük. Jó, és akkor itt mondjuk ezt fejlesztjük. Ez mindenképpen bejön, igaz, 1%-ot fejleszt csak, de bejön. És a Diablo 2-vel ellentétben ez avval is jobb, hogy ami nem kell, mondjuk ez éppen kell, de ami nem kell, ezt át tudod adni az állatodnak.
itt van egy ilyen gomb, hogy send to pet to town to share their inventory, blabla, és akkor eltűnik a szalatod, és itt 17 másodperc múlva visszajön, és eladja neked a cuccokat. Júj! Ez nem volt jó. Második, harmadik szint környéken. Igen, épp ezt akart. Jó, hogy megjött. Épp ezt akartam mondani, hogy találkozni. 66 arany. Szóval találkozni fogunk egy csávóval. Az volt az a csávó, aki ott elő a legelső részbe harcolt az a csajjal. És akkor egymás segítségét ajánljuk fel. És akkor együtt mászkálunk mindenhova. És akkor majd a többi dolog az majd kiderül magától. Nem árulok el semmit. Hopp, itt van valami érdekes dolog. Igen, Rio, ez jó ide. Így már akar. Kettővel tudunk hoppá variálni, csak most mind a kettő tűz, úgyhogy sok értelme egyenlőre nincsen, de... Ó, hogy... Ez az átkozott jó célzásom. Pusztulj már meg, nem igaz. Te is. Még vannak? Vannak. Ott van az állatom meg ez a fószer. Többieket azokat itt lent elintézem. Darabszámra sokan vannak, de ezek aránylag gyengék. Jó, mehetünk is vissza. Ezért ennyi volt. Jaj. Páncél. Hopp, ez mellé ment. Profi célzás, mondtam már. Ez is mondjuk. Ezekkel itt viszont veszélyesen kell, mert nem tudom, itt mondjuk éppen nem, de mindjárt szintlépés. Ez alá veszélyesen kell vagy hát veszélyes állni, mert egy darabig jönni fognak belőle a patkányok vagy egyéb szörnyetegek. Negyedik vagyok, hát erre nem tudok, fene, miért nem? Ja, mert itt a szintől lehet. Na jó, hát akkor kifejlesztjük ezt az impet. Ezt egyenlőre fejeztem csak ki, aztán majd hát egy időt rám, aztán a mullára kell rányomni, és akkor feltámad. És ugyanúgy harcol. Onnan nem bemjön ki senki, jó van. Mi is megkönnyítik, jajaj. Ez méreg. Nagyon kell vigyázni, mert ez... Na végül én is belementem, amit el akartam kerülni. Jó van, igen, erre vártam. Ez ilyen lyukakból is általában szoktak jönni. Egyéb szörnyikék. Ó, hogy ez a jó Isten.
Lehet fentről jönni. Figyelni kell nagyon körül, mert... Hát ha nem jön le, akkor ott marad. Mégis lejössz, mi? Amúgy, hogyha el kéne menni de valahova vagy, megküldet egyszerű enter, lepauzozza. Nem szeretnéd látni a földön lévő cuccokat, akkor egyszerűen ki lehet kapcsolni. Ups, itt egy nagy troll. És akkor megnyomod és akkor látod, ennyi. Na igen, ez a tiszta volt egy elég trükkös dolog. Most abban a portában nem fog belemenni, de nyugodtan mindenki belemehet. Egy helyre fog vinni, és akkor azt hiszem vissza fog dobni a városba, de nem biztos, vagy ide fog visszadobni. Ha végig játszod. Ilyen rendes hely, szörnyikéket lehet írtani. Itt ismét egy sárga nevű csávó. Uff. Uff. És akkor már is rendet tettünk. A manádat és az életedet amúgy külön csak a cuccokat tudod növelni, meg ha szintet lépsz. Első szinten azt hiszem 30 manám volt, most meg már 52, úgyhogy még az rendesen. Puff. Tele vagyok, egyenlőre most az nem is olyan fontos. Ez az, megvan, ezt kerestem, vagy hát is. Nem kerestem, de találtam. Fishing hole, lehet horgászni, és most éppen igen, fogtam egy halat. Át is tettem a csávó, nem baj, Badfish-t fogtam. Ez arra jó, átmész a fishhez. 120 másodpercig át fog alakulni az állatod egy aranyos mókussal, most éppen egy ilyenné. Vannak nagyobb halak is, akkor azt hiszem egy órára, vagy valahogy így. Most egyenlőre 2 perc, de hát 2 perc. Annyiba jó, hogy akiket én támadok, azok kékebbek, ez még inkább ilyen vörös színű. És akkor itt lehet lejjebb menni. Jaj. Na. Jó, semmi. Akkor irányba a kapun.